Isztambul nem csupán egy város, hanem egy időkapszula, egy mesélőkönyv, melynek minden utcája, épülete és bazárja évezredek történeteit suttogja. Képzeld el, ahogy a hajnal első sugarai megcsillannak a Boszporusz vizén, aranyhidat vetve Európa és Ázsia közé. Ez a látvány már önmagában elmond mindent a város kettős lelkéről. A Boszporusz az egyetlen szoros a világon, amely két kontinenst, Európát és Ázsiát választja el egymástól. Ez teszi Isztambult az egyetlen várossá a világon, amely két kontinensen fekszik. A Boszporusz az egyik legforgalmasabb tengeri átjáró a világon. Naponta több ezer hajó, köztük óriási tankerek és teherhajók haladnak át rajta. Az Üsküdar partjainál, egy kis szigeten áll a legendás szűztorony, amely a Boszporusz egyik legromantikusabb és legikonikusabb szimbóluma. Isztambul alaposabb felfedezéséhez 4-5 nap szükséges, amikor is a főbb látnivalók mellett rejtett kincseket is megtekinthetsz. Íme egy javasolt úti terv, amely igyekszik földrajzilag is csoportosítani a látnivalókat, hogy minimalizáld az utazási időt. Istanbul, you hold me close tonight. Amikor megérkezel, mindenképpen szerezz be egy Isztambul kartot a repülőtéren, vagy a nagyobb tömegközlekedési csomópontokon. Egyetlen kártyát akár 5 ember is használhat, bár az átszállási kedvezményeket csak az első személy kapja meg. Egyszerűen csak érintsd hozzá annyiszor, ahányan vagytok. Javaslom, hogy a Szultanahmet vagy a Beyoglu, Galata és Taksim környékén szállj meg. Az előbbi a történelmi központhoz van közel, utóbbi a modern pezsgő városrész. A leírásba teszem annak a szállodának a címét, ahol megszálltam. Harmadik jó tanácsom, hogy érdemes a népszerűbb helyekre, Hagia Sophia, Topkapi, a nyitás idejére érkezni, hogy elkerüld a nagy tömeget. Ha először jársz Isztambulban, akkor a történelmi résszel érdemes kezdeni. Hagia Sophia és Kék mecset egy délelőtt alatt megtekinthető, majd délután a Topkapi palotát érdemes felkeresni. Ezek közül csak a Kék mecsethez ingyenes a belépés. A második napra időzíteném a Nagy bazárt és az egyiptomi bazárt. Ha elfogadsz egy jó tanácsot, az egyiptomi bazárban olcsóban tudsz szuvenírt vásárolni. A bazárokban alkudozni kötelező, viszont az árusok sok esetben nagyon rámenősek, így nehezen tudsz megszabadulni tőlük. Eminönüből vagy Karakölyből indulva tegyél egy Boszporusz hajóutat. Ez a legjobb módja, hogy láthassd a város két kontinensét, a palotákat, villákat és mecseteket a partról. A hivatalos sehírhatlarű kompok olcsóbbak és hitelesebb élményt nyújtanak. Jóval kedvezőbb az áruk, mint a privát túráké. Az Isztambul karttal fizetve még olcsóbb. Különböző útvonalak közül választhatsz, attól függően, mennyi időd van. A rövid hajóút, ami körülbelül 2 órás Eminönüből vagy Karakölyből indul, felmegy a Boszporuszon egy darabig, majd visszafordul. Látni fogod a legfontosabb palotákat, mecseteket, a Boszporusz hidat és a partmenti villákat. A hosszabb út Eminönüből indul, felmegy egészen a Fekete-tenger bejáratáig, általában Anadolu-Kava faluban áll meg, ahol van időd ebédelni, friss halat, és felfedezni a Jorosvárat. A hajóút után menj fel a Galata-toronyba a fantasztikus panorámáért. Gyakran van sorban állás. A Galata-toronyba belépőjegy szükséges. Az árak változhatnak, érdemes a helyszínen vagy hivatalos forrásból tájékozódni. A Museum Pass Isztambul tulajdonosok számára a belépés általában ingyenes. A toronyba bejutáshoz van lift, amely a 7. emeletig visz. Azonban az utolsó 2 emeletet lépcsőn kell megtenni a legfelső kilátó teraszhoz. A torony körüli utcák meredekek és macskakövesek, ami nehézséget jelenthet mozgáskorlátozottak vagy babakocsival közlekedők számára. A nap végén érdemes felkeresni a Taksim teret is, ahol nyüzsgő éjszakai élet vár. Istanbul, you hold me close tonight. A harmadik napon egy másik grandiózus mecsetet fedezhetsz fel, és elmerülhetsz további kulturális látnivalókban. Látogasd meg a Szülejmania mecsetet, Mimar Sinan mesterművét. Élvezd a mecset impozáns belső terét és a hozzátartozó komplexumot.
A kilátás innen az Aranyszarvára és a Boszporuszra is csodálatos. A mecset általában naponta nyitva van reggeltől estig. Azonban fontos megjegyezni, hogy mecsetként működik, ezért az imaórák alatt, különösen a pénteki imádság, a dzsúma alatt, a látogatók számára korlátozott lehet a belépés, vagy csak a kijelölt területekről tekinthetők meg. Mint minden mecsetben, itt is be kell tartani a megfelelő öltözködési etikettet. Nőknek legyenek fedve a vállak, karok, térdek és a haj is. Vigyél magaddal fejkendőt, vagy vegyél egyet a bejáratnál, ha nincs nálad. A férfiak hosszú nadrágot viseljenek. A mecsetbe való belépés előtt mindenki köteles levenni a cipőjét. A bejáratnál általában biztosítanak műanyag zacskókat, amibe teheted a cipődet, és magaddal viheted. A mecset mögötti kertben találhatók a szultán és szeretett felesége, valamint más oszmán családtagok sírjai. Ezután fedezd fel a Fener és Balat történelmi negyedeit, amelyek tele vannak színes, macskaköves utcákkal, görög ortodox templomokkal, zsinagógákkal és felújított faházakkal. Számos török sorozat helyszínére bukkanhatsz a Balat negyed színes házai közt. Negyedik nap fedezd fel a Kaduköy piacot és a hozzátartozó utcákat. Sétálj végig a Moda negyedben, amely bohém kávézókkal, butikokkal és a tengerparti sétányával vár. Délután sétálj el vagy taxizzál Üsküdarba. Látogasd meg a Mihrima szultána mecsetet és sétálj a vízparton, ahonnan gyönyörű kilátás nyílik a Leánytoronyra és az európai oldalra. Majd Törökország legnagyobb mecsetét is érdemes felkeresni, ami egy modern építészeti csoda. Lenyűgöző méreteivel és belső díszítésével érdemes megnézni. A dombon található, Üsküdarból busszal vagy taxival megközelíthető. Az 5. nap attól függően, hogy mikor utazol el, még tehetsz egy kirándulást a Dolmabahce palotában, vagy bevásárlással is el lehet tölteni az időt. Istanbul, you hold me close tonight. The winding streets I find my way. The Bosphorus keeps our secrets safe. Most pedig jöjjön az összefoglaló értékelés pro és kontra érvekkel. Isztambul közlekedési rendszere rendkívül sokrétű, ami nagy rugalmasságot biztosít. Használhatsz metrót, villamost, buszt, kompot, siklót és még a Boszporusz alatti marmarai vasútvonalat is. Ez a sokszínűség lehetővé teszi, hogy szinte bárhova eljuss a városban. Viszont negatívum, hogy a tömegközlekedési eszközök, különösen a metró és a villamos a csúcsidőben rendkívül zsúfoltak lehetnek. Előfordulhat, hogy alig férsz fel, és kényelmetlen az utazás. Bár a taxik kényelmesek lehetnek, előfordulhatnak túlszámlázások, különösen, ha a sofőr látja, hogy turista vagy körbetaxizás a hosszabb útvonal érdekében. Érdemes ragaszkodni a taxióra használatához, vagy alkalmazást, például Bitaxi használni. Ezek tükrében a közlekedés nekem 5 pontból 3-at ér. Isztambulban széles a szálláshelyek választéka. A luxus szállodáktól kezdve a butik szállodákon, apartmanokon át, a hostelekig. Más nyugat-európai nagyvárosokhoz képest Isztambulban általában kedvezőbb áron találhatsz minőségi szállást, különösen a csúcsszezonon kívül. A belvárosi, forgalmasabb területeken elhelyezkedő szállodák gyakran szenvednek a közlekedési zajtól és a városi nyüzsgéstől, különösen éjszaka. A folyamatos dudaszó, a forgalom és a bazárok zaja zavaró lehet. A leírásba betettem a szállást, ahol megszálltam, és azzal maximálisan elégedett voltam. De általánosságban a szállások minősége még más európai városétól messzebb áll, így 5 pontból 3-at adok. A város sziluettje tele minaretekkel és kupolákkal, a Boszporuszra nyíló panorámák, a színes faházak Balatban, mind vizuálisan lenyűgözőek. A török konyha világhírű. A friss tengeri ételektől kezdve a változatos kebabokon, a mezék, előételek és édességek, lokum, baklava, széles választékán át minden megtalálható.
A street food is kiváló és olcsó. A leírásba teszem azokat az éttermeket, amelyeket ajánlani tudok. Összességében az élmény azt nyújtotta, amit vártam, sőt, néha túl is szárnyalta, így 5 pontból 5-re értékelem. Isztambulban az emberekkel való interakció egyedi és emlékezetes része az utazásnak. A török kultúra mélyen gyökerező vendégszeretete és közösségi jellege meghatározza az itt élő emberek viselkedését. Ha eltévedsz, vagy tanácsra van szükséged, sokan szívesen segítenek, még ha ez némi testbeszédet is igényel. A törökök általában nem túlságosan merevek vagy stresszesek. Ez a hozzáállás a mindennapi életben is megfigyelhető, ami oldottabbá teheti a légkört. Sajnos, mint minden népszerű turisztikai városban, Isztambulban is előfordulhat, hogy egyes eladók vagy taxisok kihasználják a turistákat. Fontos az éberség és az alkudozás a bazárokban. Ezen kívül néha túl rámenősek, tolakodóak és nem figyelnek a másikra. Ami még zavaró lehet, hogy Isztambulban a dohányzás még mindig nagyon elterjedt a nyilvános helyeken, kávézókban, éttermek teraszain, ami zavaró lehet a nem dohányzók számára. Összességében az Isztambulban élő emberekkel való interakciók nagy többsége pozitív élményt nyújt, így 5 pontból 4-et adok. Te milyen pontokat adnál Isztambulnak? Köszönöm a figyelmet. Ne felejts el lájkolni, hogy több emberhez eljusson ez a tartalom, valamint ha szeretnél további pro és kontra érves videót látni más helyekről, iratkozz fel a csatornára. Istanbul, you hold me close tonight. Through winding streets I find my way. The Bosphorus keeps our secrets safe. The Bosphorus knows how far I'll go. The Bosphorus shows which way to flow. Hagia Sophia stands so still. Your dome above, time stands still. I see birds call through morning haze. My heart beats fast with yours today. As prayers fade, Istanbul, you hold me close tonight. Your winding streets I find my way. The Bosphorus keeps our secrets safe. In every stone, in every prayer, you see me grow, you watch me change, you watch me change. The Spice Bazaar, your morning tea, the fishermen set their nets free, while you and I just breathe as one. Istanbul, you hold me close tonight. Through winding streets I find my way. The Bosphorus keeps our secrets safe. The Bosphorus knows what's in my soul.